Sziasztok! Szeretettel köszöntelek benneteket! Ezt a videót az egészségtudatosság jegyében készítem. Ezzel a témával kapcsolatosan sokatokkal beszéltem már, és hát ilyenkor ugye felmerül, hogy ki mit használ, milyen élelmiszereket mivel helyettesít, és sokan kérdeztétek tőlem, hogy például én a tejet mivel helyettesítem, és hol vásárolom ezeket a termékeket, és akkor mindig meglepődtök, mikor elmondom nektek, hogy én igazából nem vásárolom, hanem én magam készítem ezeket a növényi tejeket, és akkor mindig lelkesen kérdezitek, hogy hú, tényleg, akkor mondd el, hogy készíted, én is szeretném otthon megcsinálni. És akkor arra gondoltam, hogy talán többeteket érdekel ez, hogy hogyan kell elkészíteni otthon a növényi tejeket. Én elsősorban, aki még nem készített soha, annak a kókusz tejet ajánlom elkészítésére, mert nagyon egyszerű, és hát finom, és nem utolsó sorban olcsó. Bármilyen kókuszreszedéket használhatok erre a célra. Az a lényeg, hogy 10 deka kókuszreszedékhez 1 liter vizet tegyetek, és akkor forraljátok fel. Amikor kihűl, vagy legalábbis langyosra hűl, akkor a turmix gépbe beteszitek, egy picit megpörgetitek, aztán szűrhető, és már is fogyasztható, vagy felhasználható bármire. De ha esetleg hosszabb ideig el szeretnétek tartani, akkor a leszűrés után is ajánlom azt, hogy forraljátok újból fel, mert nekem az a tapasztalatom, hogy akkor hűtőben tárolva olyan 3-4 napig használható. Én egy ilyen befőttes üvegbe szoktam beletenni, ütőbe beteszem, és amikor szükségem van rá, akkor ugye előveszem és használom. Akkor még szoktam a növényi tejet gabonafélékből is elkészíteni. Ez egy kicsit macerásabb, mert például barnarizsből és zab szemekből szoktam még ilyet készíteni. Csak ezeket előző nap be kell áztatni, hogy hát meg is puhuljanak egyrészt a szemek, meg kioldódjanak ezek a fitinsavak, enzimgátlók, amik igazából a szervezetednek nem tesznek jót. És akkor másnap ugye leöntöd az áztatóvizet friss vízzel, összeturmixolod, leszűröd, és akkor ezt is ajánlatos szerintem felforralni. És még a gabonatejekhez szoktam tenni egy icipici kis himalájasót, meg egy icipici kis mézet, vagy bármilyen édesítőszert tehetsz, amit te szoktál használni. Ez tulajdonképpen egy ízfokozó, és ettől még jobb íze van a tejnek. És akkor még az olajos magvak, amikből még szintén finom tejeket lehet készíteni. Én csináltam már mákból, dióból és mandulából. A mák is érdekes egyébként, megtartja a kis a mák jellegzetes ízét, de viszont ugyanolyan fehér tejet kapsz, mint bármelyik más tej. Fekete kis szemekből ilyen kis fehér nedű fog kijönni. És a dió, ami szintén még finom, viszont a dió az a zsírtartalma miatt igazából a diétás étrendben annyira nem ajánlom, de nagyon finom a diótej is. Hát a mandulatej az szintén, az egy kicsit drágább kategóriába tartozik, de szintén nagyon könnyen elkészíthető és finom növényi tej. Ugye, ha natur mandulát vásárolsz, vagyis héjas mandulát, akkor azt azért forró vízzel le kell önteni, és akkor gyorsan kinyomod a héjból a szemeket, és akkor azt is be kell áztatni, mert abban is vannak ezek az enzimgátlók, és akkor utána ugyanúgy kell elkészíteni, mint a többi növényi tejet. Próbáld ki, ha van kedved, és mire lehet használni ugye a növényi tejet, bármire. Amire a tejet, készíthetsz belőle pudingot, használhatod fehérjeporhoz, akkor ételek, ez bármihez végül is, amihez tejet szeretnél
használni. Nagyon finomak, egészségesek és laktózérzékenyek vagy bármilyen ételen allergiába szenvedőknek diétában használható, szóval egy szó mint 100, próbáljátok ki, szeretettel ajánlom nektek. Remélem tudtam segíteni ezzel a kis videóval azoknak, akiket érdekel az egészségtudatos élet. Szép napot nektek, sziasztok!